Már több mint két hete gyűjti a cégek javaslatait és tapasztalatait a koronavírus okozta gazdasági visszaeséssel kapcsolatban a Magyar Kereskedelmi és Iparkamara. A szervezet honlapján néhány perc alatt kitölthető az online kérdőív, a beérkező válaszokat pedig folyamatosan értékelik a Tolna megyei Kereskedelmi és Iparkamaránál is. A legnagyobb bajba a vendéglátás és a turizmus került, de a gyárak is kevesebbet termelnek. Nagyon sok javaslat érkezett, elsősorban bértámogatás, hitelek, de legfontosabb vissza nem térítendő hitelek a kormány részéről, és gyakorlatilag egyfajta élénkítő programot, az gazdaság élénkítő programnak a beindítása. Ez azt is jelenti, hogy állami megrendelések növelése, állami programok, építési, beruházási és megrendelési programok megindítása. Összességében a jelenlegi számításaink szerint a körülbelül olyan 2000 milliárdtól 4000 milliárdig tartó összeg szükséges volna ahhoz, hogy a gazdaság helyre tudjon állítódni. A kamara elnöke szerint a cégeknek most nem csak az okoz gondot, hogy csökken a bevételük, hanem hogy ennek ellenére is mindent meg kell tenniük, hogy megtartsák a jó szakembereiket. Fischer Sándor azt mondja, a kormány eddigi mentőcsomagja mellett további intézkedésekre lenne szükség, például bértámogatásokra és állami építőipari megrendelésekre. Úgy érezzük, hogy hirtelen egy gyors lépést kellett tenni, de a javaslataink, amik fölmentek most már a kormány felé, az gyakorlatilag a következő lépésekről, illetve a válság utáni helyzetről vonatkoznak. Mi is tudjuk, hogy ez nem elegendő. A mostani lépések, ugye gondolok itt a katásoknak az egy részét támogatása különböző kedvezményekkel, vagy egyéb járulékmentességek, illetve hiteltörlesztési mentességek. A következő lépések az a szépkártyát kibővítésétől kezdve a megrendelési állomány, állami megrendelési állomány növelése, illetve beruházások támogatása, és nem csak ilyen területen, hanem azt is lehetne mondani, hogy az állami tartalékok megnövelése, ez gyakorlatilag újabb vásárlást jelent. Valamennyi szektorban kell egyfajta állami pénzcsapot megnyitni, mert csak így lehet ezen túl lenni. A kamara elnöke abban bízik, hogy a világjárvány megszűnése után a gazdaság kifejezetten gyors tempóban állhat vissza a válság előtti szintjére.